Sziasztok! Én Bence vagyok, és itt vagyunk egy újabb videóban, ami kettő dologról fog szólni. Az első az, hogy nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy meglett a 40 feliratkozó, és mivel most megvan a 40 feliratkozó, ezért tervezem, hogy lesznek gameplayek, tehát hogy jó lenne, ha lennének gameplayek, mert szerintem ez nektek is jó, illetve nekem is, és még a második az pedig az, hogy tényleg nagyon-nagyon köszönöm szépen, hogy meglett a 40 feliratkozó. Ez csak is ti miattatok van, illetve én miattam is, de azt hagyjuk. És tényleg nagyon-nagyon szépen köszönöm. Aztán a másodikok, hogy milyen videók lesznek fent, kérdeztétek, hogy, és hát egy csomóan kérdezték, nem kommentben meg ilyen helyeken, akik találkoztak velem, hogy mikor lesz videó, miért nincs videó, miért nem csinálok videót. Mondom, hogy ugye mindjárt fél év, szóval baromi sokat most kell hajrázni a suli, egyrészt. Másrészt miért nem volt videó? Bejött ez a hülye téli időszámítás, azaz, hogyha nekem majdnem minden nap 7 órám van, ami azt jelenti, hogy ha hazaérek ilyen 4 órára, már baromira sötét van, nincsenek jó fényviszonyok, és nem tudok videózni. Meg igazából most semmi jó dolog nem történt, és azt pedig be akarom vezetni, hogy minden második nap lesz egy ilyen vlog. Főleg, hogyha megyek valahová, meg ilyenek. Na, harmadik ugye, hogy milyen videók lesznek. Hát, lesznek ugye akkor gameplayek, ez még nem biztos, ezt majd írjátok meg kommentben, hogy legyenek gameplayek, vagy ne legyenek. Aztán a következő videók lesznek még. Lesz snowboardos videó, hogyha szeretne a hó esni, akkor, vagyis hát már esett is, szóval mindegy, hagyjuk, esett a hó ugye, már csak nem itt, hanem majd megyek Szlovákiába snowboardozni, meg is mutatom nektek a snowboardomat, csak na látjátok, ezt mondom, hogy már nincs jó fényviszony, tehát tényleg, ebben most érted? És akkor, itt vagyok, itt van a snowboardom, tényleg azt ott a gulfos felirat, itt van. És akkor ugye lesznek snowboardos videó tél alkalmából, illetve csomó, ja, szilveszterre, meg lesz olyan videó karácsony, hogy mit kaptam karácsonyra, mit kaptam karácsonyra, aztán lesz még olyan videó, hogy ez ugye, hogy snowboardos, mit kaptam karácsonyra, gameplay, azt majd írjátok meg kommentben, hogy legyen a gameplay, vagy ne legyen. Aztán még azt szeretném tudni, hogy örülnétek-e annak, hogy tényleg akkor minden második nap, vagy akár minden nap legyen a videó. Na, itt vagyok egy tükörrel. Ilyen gyönyörű tükrünk van. Ilyen hullámtükrünk van. Ami most jó vibrál a fény, szóval vagyok. És akkor szerintem végéhez is értünk ennek a videónak, de még előtte megmutatom a tengeri malacomat. La. Ott van! Szia! Ja, illetve még azt szeretném mondani, hogy fogok csinálni egy ilyen tag videót tengeri malacomról, úgyhogy lesz egy ilyen videós, és még egyszer nagyon szépen köszönöm a 40 feliratkozót, köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, de az se baj, hogy nem tetszett, akkor nyugodtan diszlájkoljatok. Illetve még, hogyha további videókért iratkozz fel a csatimra. Hello! Sziasztok!